bármi kicsi, és az az értelem. De nehéz benne. A hit és a cselekedetek elválasztozatlanok egymástól. Teljesen mindegy, hogy miben hisz az ember. Csak nekem higgyen. Mindegy, hogy ki miben hisz. Amiben hisz, annak megfelelőek lesznek a cselekedetei. Mint ahogy a párducnak olyanok a foltjai, mint egy párducnak. A tigrisnek meg olyanok, mint egy tigrisnek. Meg a többinek meg olyanok, mint a többinek. Ugyanígy a hittel is. Ha én hiszek abban, amit a kereszténység tanít, a cselekedeteim olyanok lesznek, mint az. Kaotikus. És ez igaz minden. Ha valaki buddhista, akkor olyan lesz, nem úgy viselkedik, mint egy buddhista. Hogyha valaki muszlim, akkor olyan lesz az identitása, mint egy muszlim. És a többi, és a többi. Most visszamehetnénk a keresztényekhez, és meg mindenki átgondolhatná, hogy vajon mi az az identitás. És akkor rájön, hogy semmi. Hogy nem lehet megkülönböztetni. Ez azért van, mert mindenhol, ez igaz minden vallásra, mindenhol csak az, akit ma szélsőségesnek vagy extrémnek hívunk, akin látszik, hogy ő miben hisz. Mert a többi az a langy meleg lavorban van az összes többivel. A buddhista, a hindú, meg aki a reikiben hisz, vagy aki a tarókártyában, vagy aki Szűz Máriában, a magyarok istenében, a turulban, ez mind egy lavorban lubickol. Lehet, hogy úgy néz ki, mintha más lenne, de tulajdonképpen csak egy átlagos ember, akiről nehéz megmondani. Ha megyünk az extrém felé, akkor egyre inkább látható az emberen, vagy látható kellene, hogy legyen, hogy ő mi. Ezért van az, hogyha valaki ránéz egy valódi hívő muszlimra, egyből tudja, hogy az mi. Nem is kell gondolkodni, hogy na ez mi a franc. Ha megnézi valaki az ortodox papokat, vagy azokat, akik hisznek, akkor azonnal tudja, hogy az miről szól. Ugyanígy a katolikus papokról. Hogy lehet, hogy a katolikus emberekről nem lehet megmondani, hogy ő mi? Csak megy az utcán egy ember. Az lehet akármi. Itt felhígult az egész rendszer. A cselekedetek azok, amik megmutatnák, hogy mi az, ami az ember szívében van, meg mi az ember tulajdonképpen. Elválaszthatatlanok egymástól, erősítik egymást,